Múlt héten nálunk járt egy miniszterelnöki megbízott egy MSZP-s politikus, aki egy sajtótájékoztatót és egy fórumot tartott a térség önkormányzati vezetőinek arról, hogy arról a témáról, hogy munkaalapú társadalom vagy segélyalapú társadalom. A programok szintjén, a kampány szintjén hihetetlen nagy lendülettel jönnek ezek az újabb és újabb információk. Térjünk vissza a hétköznapokhoz. Kapunk erre állami támogatást, vagy nem kapunk, mert végig is semmi más nem érdekli az embereket. Gyakorlatilag ez a helyes kifejezés, mert szép programokat fel lehet állítani, ha nincs mögötte támogatás vagy keret, összeg egész pontosan, akkor ezek nem fognak működni. Én teljes mértékben egyetértek azzal, hogy a munka értékét, megbecsülését csak úgy tudjuk helyreállítani, hogy ez meg van fizetve. Tehát én mint magánember és mint egyébként alkalmazottként dolgozó ember is azt tudom, mezőgazdasággal foglalkozom, azt tudom mondani, amíg a segély és a minimálbér fizetés, minimálbéres díjazás között alig-alig van különbség, ez nem sarkalja és nem ösztönzi az embereket arra, hogy dolgozzanak. A munkának vissza kell adni a becsületét, azt tisztességesen meg kell fizetni, és akkor nyugodtan el lehet vonni a segélyekből, mert nem lesz rászorulva senki. Ez a hitem és meggyőződésem, és nem azt jelenti, hogy nem kell segélyezni vagy támogatni a rászorulókat, félreértés ne essék. De nem mindenáron és nem végtelenségig kell segélyezni. Vissza kell vonni a termelésbe azokat, akik sajnos sok esetben önhibájukon kívül természetesen kiestek ebből a nem szociális, hanem termelői hálóból, én inkább így mondanám, most legyen ez ipari vagy mezőgazdasági szegmens, és hogyha ők tisztességes díjazásért fognak tudni dolgozni a későbbiekben, nem fognak sorbálni segélyért. Tehát én meggyőződésem, hogy ezzel lehetne egyensúlyba hozni a gazdaságot, hisz ez többlet bevételt jelentene hosszú távon az államnak is, és nyilván az önkormányzatnak, hogy szűkítsük le most csak a mi területünkre, ahány ember itt el fog tudni helyezkedni dolgozni, nyilvánvalóan ennek bevétele lesz. Ez a KFT, ez mint rendes, bejegyzett KFT iparüzési adóval fog hozzájárulni a város életéhez, mindamellett, hogy a város érdekeit szolgálja természetesen. Tehát egy hosszú távú mindnyájunk számára pozitívan értelmezhető fejlődéssel járhat. És ha ilyenekből lesz még 4-5, most nem feltétlenül mezőgazdaságra gondolok, nem csak a mezőgazdaságra, 4-5 hasonló kaliberű cég, ez bevételi szempontból is, illetve foglalkoztatási szempontból is stabilizálni tudja ennek és a hasonló helyzetben levő városoknak az életét. Hihetetlen fontos kezdeményezés ez, kíváncsian tekintünk a jövő felé, hogy lesz ennek folytatása. Most egy önkormányzati tulajdonú KFT alakult meg. Ez azt jelenti, hogy a tulajdonjogokat a testület fogja gyakorolni. Ez azt jelenti, hogy itt csak új városi emberek fognak dolgozni? Reményeim szerint jöhet bárki dolgozni. Reményeim szerint igen. Ettől függetlenül nyilvánvalóan nem zárkózunk el senki elő. Sőt, ha ne adj Isten, olyan helyzet alakulnak, hogy kevés lenne munkaerő. Bár mondtam 1526 munkanélkül Újvároson, tehát ezt nem tartom reálisnak. Természetesen bárki dolgozhat itt. Nagyon szeretném, hogyha elsősorban a helyiek ragadnák meg ezt az alkalmat, és itt mindenféle korlátozás nélkül nem várunk csak hölgyeket, nyilvánvalóan mezőgazdaságba, kézi munkába, talán valamivel ügyesebbek, de szükség van ládahordó emberekre, férfiakra is, és őszintén szólva én is szoktam uborkát szerint, tehát én az férfi derék is le tud hajolni a földig, tehát ebben semmi megalázó nincs, ez egy teljesen tisztességes jövedelem szerzési forma, és ezen így kellene tekinteni mindenkinek. Az elmúlt évben meg az elmúlt hónapokban miniszterek jártak itt városunkban. Mindenki ígérte, hogy közmunkaprogramokra támogatást fog kapni városunk. Nem, hogy városunk nem kapott egy fillért se, csak még térségünk sem kapott. Ez most egyfajta menekülési út lehet egy újfajta foglalkoztatás politika kezdetéhez? Így van, egyfajta menekülési út, bár hozzáteszem, ezt mi már előtte kezdtük elméletben, miért tárgyaltunk ezekről a dolgokról. Most jutott odáig a rendszer, hogy ebbe be tudunk lépni. A közmunkaprogramra visszatérve, az ígéretek nagyon szépek, meg nagyon derék dolgok. Több oldalon is sántít, amíg nincs mögé finanszírozási kerettéve, nyilván ez nem fog működni. Ez az egyik oldala. A másik, most mondok egy tipikus példát, egy közmunkás, akit kihelyeztek például itt a szomszéd iskolába, és kiválóan végezte a munkáját. Ellenben 3 hónap múlva ő neki lejár a megbízatása. Tehát egy tökéletesen erre alkalmas embert sajnos el kell emiatt küldeni, mert lejárt a közmunkaprogram. Tehát az elvvel sem igazán értek egyet, ez az állandó rotációs forgatórendszer nem igazán odavaló, nem való a való élethez. Ha egyszer odavaló egy ember, akkor azt tartsuk ott, akár díjazással, fizetéssel, és itt lehetne a közmunkaprogramon is finomítani, bár ez nem az én hatásköröm, de tapasztalati tényező az, hogy akit meg akarunk tartani, meg akarunk fogni és alkalmas a feladatra, azt a közmunkából át kellene emelni egy más
közszintre, most ez legyen közfoglalkoztatás, bármilyen neves katuját rá lehetne erre húzni, és amögé tenni a finanszírozást, hisz az ember megtalálta a helyét. Ez is egy alternatíva. Ez a másik alternatíva, nyilván a miénk a mezőgazdasági művelési területeknek is megvan a maga hátránya. Ez pedig az időkorlát. Tehát az, hogy mit télen, nem sok mindent fogunk tudni csinálni. De őszintén remélem, hogy ez alatt a közel 10 hónap alatt, ami alatt egy folyamatos munkaigény felfutás van, illetve a végén egy viszonylagos lecsengés, fogunk tudni annyi jövedelmet biztosítani ezeknek az embereknek, nem meggyőződésem, hogy fogunk tudni annyi jövedelmet biztosítani ezeknek az embereknek, hogy ne szenvedjék végig a telet, ne a gázszámlástól kelljen tartaniuk, hogyha bekopogtat az ajtón, és ne csak abból a szűkös segélykeretekből kelljen áttengődniük egyik évről.